ilyen csapatok eljöttek ide, és összegre is velük játszhatunk. Akármi is lesz a végeredménye a tornának, nekünk ez egy nagyon-nagyon szép nap lesz, azt biztosan mondhatom. Mindenkit szeretettel köszöntök. Az első mérkőzést az Újpest és a Videóton fogja játszani, 20 perces meccek lesznek, és a tudás ellentétben 5 perccel indult ki. Annak érdekében, hogy a holnapi bajnokira Fercik is jelenteni majd a pályatalaját az este folyamán. Mindenkinek sportszerű játékot és sok sikert kívánok. Valakinek valamilyen kérdése van, ide a rendezvénysátorhoz nyugodtan jöhettek, kérdezhettek. Víz van a rendezvénysátornál, gyümölcsök lesznek kirakva, tehát ha valaki éhes vagy szomjas, az nyugodtan ehet egy almát, egy barackot vagy akármit. A rendezvényszervezők körbe fognak járni a meccsek alatt, és nézni fogjuk folyamatosan a játékosokat. Igyekszünk minél objektíven megállapítani majd a díjakat. Nyilvánvalóan a gólkirály cím az eléggé objektív, mert aki a legtöbb gólt rúgja, az lesz a gólkirály, ezért hajtsatok keményen. A torna játékosa címet, meg a torna kapusa címet igyekszünk minél objektívebben megállapítani, és mindenkinek sok sikert kívánunk, játszatok egy jó ma délután. Köszönöm szépen!